És megkezdődött a mérkőzés, az Erzsébet SK a PC ellen játszik a Blasz öregfiúk bajnokságában, másodosztály. Nyugodt játék. A lényeg, az Erzsébet kopjában Farkas Ferenc! Ez az! Szóval megvan az új Blasz egy 4-es kapusunk, uraim. Jövő héten Sanyar ajánlom figyelmébe Farkas Ferencet, meglátjuk ma, hogy teljesít. Figyeljük a mérkőzést. Labdás. Bravo, Boru, bravo! Ez bejebb, Jani, bejebb, Ágó, gyere már! Labdás! Ez igen, tanáros sima ügy. Szép munka. Van der Sar hozzá képest kutyafőle.
Kettőből 2 védés. Ez igen. Bravo! Bravo! Bíres, gyere, Bíres! Bravo, Józsi! Ági, Ági, Ági! Gyere vele, Timi, gyere vele! Csak követlen! Nem lesz. Szép. Nem volt lesz öreg, nyugodjatok meg. Még vissza is tudom mutatni. Köze nem volt hozzá. Nagy hiba. Ez bizony gól. Farkas tanár bekapta rövidbe. Könnyelből 20-22 méter elvesztett labda. Ezt itt ilyen szintén is kihasználják sajnos. 0-1. Hely. Első gól vagy, Spori? Igen. Köszönöm. Ez igen. Ciao. Szevasz. Jaj. Azt hittem észes össze. Hát te kit nézel? Ki az igazolás, akit Dinit. nézel? Haha, Dinit, jó van. Miért te? Hát az egész csapatot. Én a Ferit a kapuba. Ő véd a hétvégén úgyis. Kicsit. Kapuba. Ja. Feri vét látod. Vagy tehát, az a két verzió. Hál' Isten, nem vagyok a hétvégén. Mert megint? Az, hogy vasárnap nem tudom, hogy dolgozok. Dolgozok. Kapuba is dolgoznál, érted? Lesz melód biztos. Ha beállsz. De most majd Feri bizonyít. Ha már Itt előbb van, kapott. mindjárt jön a radák is, olyan izé, és csak... Hát mondták, hogy jönnek tegnap. Hogy eljönnek. Azt hittem nem jönnek. Szelreg! Nézd meg, mit a szurkoltábor van. Jaj, hello, szevasz, hol vagy, nem látlak. Bazd meg. Itt vagy, szevasz. Megjött a hidas szurkoltábor. Sajnos már a Velleti vezetéséhez érkeztek, de se baj. Hát nézd meg ki a kapus, pedig meg kéne védenie magát hétvégére. Nem, Fera nem. Fejed, figyelj! Ez igen. Még egy hidas, nézd. Orra én. Még valami. Szevasz, Ádika. Feri véd, úgyhogy így készültek a hétvégére, és ő véd. Ha itt befér, akkor blaszba is befér. Azt az egészet? Aha. Az igen. Oktatófilm, Ja, gyerekek. Feri! Cső! Zsámolyt oda rakunk jobban? Több kell, Feri, több kell! Rövidben nem illik. Védj már egyet, bazd meg! Labda nélkül, ugorj egyet! De
Jó, akkor kijönnek szétrolkodni a meccset. És még meg is lesz örökítve. És még meg is lesz örökítve, látod? Azt nézem, hogy mit játszik a Dénes. Nem tudom. Ő se tudja. Szerintem a Dénes jelenleg örül neki, hogy él és lélegzik. Amúgy biztos, hogy nem volt frissegben. Szépen nézett ki már ő is. Szerinted ki volt friss a tegnap után reggel? Na, ott az egy-egy. És! Geci. Oh. De mi, amúgy mi lesznek is délután? Este. Bent Ja, a konyhába. Konyhába grill lesz. Amúgy ezeket a meccseket úgy nézett, hogy akárhányszor kijöttünk, gól volt 6 gól. Alsó hangon. És mindig általában a Dénesék tudták a sokat. Ugye? Ez olyan legfűr? Az a baj, hogy amikor saját játék elment, így is volt 2 hónapot találni. Na igen, ez már egy kicsit nagyon jó. De majd most. Jó, amikor udvaroztunk a sarokba, akkor is rúgtak vagy 8-ot a Dénesék. Bazd meg, őt röhögtünk. Mikor fölvetted az egészet. Ó. Geri az? Ő szerintem igen. Tehetségtelen labdaérzék nélkül ember játszott már? Miről beszélsz? Itt azért, akik játszanak ebben, ezek akik játszanak ebben, ezek jók. Smeló Roland a túloldalon, Hajnalgi Redzen az oldalon. Varró, Dini, Farkas, Békési. Hát ott vannak csapatok, akik... Békés Laci is itt látsz? Itt, ja, ott van. Hatásból építkeznek. Itt van. Jézus. Ugye? Vannak csapatok, akik a Smelóról támogatásból építkeznek. Smeló az egy gyors gyerek, meg kemény. Ennyi. Rolika játszik? Állik a Roli, ott van, most vehet egyet. Ott van a jobb szélen. Ja, ott. Ott arra szól a jobb szélen. Csak az egyszer. Aj, de nagy hiba. Vezet az ellenfél. Csak lekéstünk egy tovább. Ja, amúgy csak azért is tudnám, hogy ugye sokan. Majd visszanézhetitek. Mikor felszed az egész meccset? Felszoktam. Nem ezt, hanem milyenket, már autót felvettem. Roppervuk Facebook csatornát ajánlom, vagy ez a YouTube csatornát ajánlom. De miért tesz ilyen másokkal is, meg magaddal? Hát, mert Még a tök, magaddal oké, de másokkal. mert tök izgalmas. Egyébként végignéz ebben az 5 percet. Hát élő lenne. Csak 40-et kell nyugi. Ebből igen. Kivágod azért, amikor játékon kívül a Nem, öreg fiúk az 40 perc. Ne küld föl. Kétszer 40 perc az öreg fiúk. Szóval ez meg csak 35. Így van. Ha meg veterán vagy, akkor meg már be se kell menni a pályára. Veterán az keresztbe játszik, nem? Igen, az kis pályán. Érzed, mert a fejedben van a csukka. Most elkezd esni az eső? Ne basszadok. Azért jöttem, mert néztem, hogy nem fog. Ja, nem ám az. Ráadásul pont ilyen vízlepergetés kulcsiból. Hát persze. Basszom az. Ez jó meleg, azért jöttem fel, mondom, geci ideg van. Jó meleg, hát úgy 3 vízben adáltam. Na, ő is meleg. Mert azt mondták neki ott, hogy melegen öltöző. Hát igen, hát hallod, olyan úgy fáztam ma melóhelyről, jöttem haza, mondom, mi a faszom. Baj van. Semmi! Nyugi fel a ökölbe, kész! Igen! Ó, Feri! Mekkora védés, és lemaradtam róla, geci. Hallod, ez egyetlen jelenet volt, amit egyetem megérte volna fölvenni. Direkt az állok itt, hogy a Feri védéseit nézzem, ugye. Edző Sanyibának megmutathasátok majd a hétvégén. És komolyan elkezd szitálni ez a fos. Ez igen, Edvin! Nem vettem föl, de jó lesz. Bravúr kapus! Nem tud rájönni a Dénes, Dini, hogy csatát játszik? De amúgy nem. Tudták középen milyen szélső. Ő ott, az a szélsőt játszik, tudták középen. Egyébként elolvastuk, hogy mutatok összefoglalót is. Milyen összefoglaló? Kiírnak összefoglalót a meccset. Nem is neked mondtam. Figyelj, azt tudom, ez melyik csapat szóval. Ez az Erzsébet öreg, amivel a Dénesek fociznak. Igen. Kivel játszanak?
Robi, kivel játszanak? Akkor mi ez? Pécel. Pécel. 2%-os csapat. De akkor figyelj, ez tulajdonképpen rendes játékon is. Nem, de viszont a Dénes meg a Józsi biztos, hogy játszottak az első Itt a Józsi is. Jó, szoktak, persze itt van. de ezt mondtuk már. Nem baj, nem baj, nem baj. PC-ben van egy-két MB2-es játékos, ex, úgyhogy jók. Nem, a Geri nem a hosszú hívban van, nézd a Geri ott. Semmi. Nem hozsz egyes semmit? Mondom, megnéztem időjárt, rossz, hogy nem fog esni már. De én is mondom azért, mert kijönni, akkor mondom, nem is- faszom. Akkor nem is esik. A faszom annyira azért nem érdekelsz, hogy elázzak miatt. Néztem direkt a radart is, hogy jönnek a felhők. Fasz ki van, nem láttam semmit. Annyira nem is fáj. Ne, csak szitál. De... Se tudták fejelni? Szép. Te. Milyen köszönöm, nem meg ez. Itt kellett volna visszamenned, öreg. Oho. Na menj a faszomba. Megúszták. Ez a Laci volt? Az hát. Laci, ezt üssük be legközelebb! 4 méterről nem élik, mi? Az NBA-ben ezt úgy kibombáztam útka hosszút, mint a 20-as. Rejön a telefon, vízálló. Hát nem. De céges nyugi. Éles tesz. De céges. A izé megszakadt, mert elázott a telefon. Az úgy, de jó, az így. Szerencsé. Hűha. Ez igen, tanár úr! Jó kapus szemmel véd. Azért úgy döntöttem, hogy itt maradok azon a térfélen, mert sejtettem, itt több helyzet lesz. Jók ezek a PC-ek. MB2-es játékosok vannak köztük. Ugye volt MB2-esek. Ahogy néztem, egy-két darab. Ezt rugdossák is a gólokat a bajnokságba. Vállás ilyen, mint Az a baj, hogy szerintem ki nem stop is be, ez úgy csúszik. Én úgy látom, jól van taposva benne a Ez nagyon szar amúgy ez a pálya. Ez nem olyan jó minőségű, mint a felújított. Hát ez egy hulladék. Ez egyszer kitalálta. Ez azért szerezni meg ezért. De bazdmeg, ha már felültesz valamit, akkor az úgy is normálisan Nagyon jó, van. nem? De most konkrétan annyi történt, hogy ugyanolyan szar, mint eddig volt, csak most már legalább... De ezt hagyjál, de fel is szedték, vagy akkor miért nem engedezték a rendesen bazdmeg? Hát göröngyök van, egy hebeupás az egészben. Azt Na. mondom is egyébként, hogy Kinézte. ott a Tehát egy kommentár is van alatta. Hát mondjátok, mindig engem basznak, hogy én kommentáltak. Most távoli oldalon kommentáljatok ti. Van egy olyan domb, a 16-os környékén, így leteszed a labdát, és így leteszed... A nézőink, hajrá itt. Leteszed oda, most erre. Hát de miért? Hajrá Erzsébet. A másik pályán meg ott a izé, mert van egy ekkora kupia. Hátul a Hú, ez micsoda kapufánál. zsákmányos lesz, várja. És mi jön ki be? Úristen! Hát, 200 sör biztos kell venni. Sör, bor, whisky, pálinka, jéger. Rendelek pizzát. Vasárnap biztos, hogy nem megyek ki meccset nézni. Na, mert mi lesz vasárnap? Sajnos semmi szombat is tudás. Hát gyere már. Halára is szombat. 4-kor. 4-kor, na. Mikor? 5? 4. 4-kor kezd, igen. 4-kor, ugye? Ja. Hol? Hol? Várjál, panorámán azt hiszem. Második kert. Jó hely. És gól! Megpattan a lövés. Mekkora lesz volt? De ez saját játékosunk pattant meg, nem? Az mindegy, Ő attól volt lesz lesett. De nézzük, beúszhatjuk, ha úgy van. Spori, ha úgy. Ha, amúgy igen, de Amúgy igen, ha úgy mondja. van, be lehet húzni. Most jó. Van még sörünk most. Ferikém, kell a bravúr! Minden volt. Meg tudunk egyezni. Erre számítani kell, hogy megpattan. Igazság.
Jót adják. Lehet, hogy valami kobász, vagy valami lehet, hogy földön. Na tessék. Még hülye vagyok, sokkal van nálam. Mondjuk annyira nem esik az lófasz. Nem is ez a vész. De most volt a Csak a fodrásznál. drive nekem. Elrontja a hajat. Hát ezt, ezen nincs mit elrontani már. Sajnos. Fázni nem vázak, viszont ez vízbe felgető. Áj! Te úgy néznek ki, hogy mint mosod le a Himalájára. Körülbelül. 0-2 hölgyeim és uraim, 22. percben, úgyhogy Venni kell egy rendes. Igen, térjünk vissza között. így van. Vissza között. Így van, PC-ügyek kezdik igazolni a nem valós papírformát, hiszen 200-as, 100%-os csapata játszik, de hát na, összeállítások alapján nagyobb rutinnal rendelkező játékosok vannak az ellenfélnél, sajnos. Feri! Meg lehet, hogy én is, csak ügyetek át milyen. Igen, ezt még én sem tudom. Kérd vissza, úgy van. Aztán még érem, hogy nézni is fogok a tovább. Egy követés, nem? Az nem jó. Olvassák a paszt. Ez igen. Újig? Megkapta, így van. Szabadon. Szabadon. Az ifjabb pénz ilyen. Hát ki? Ugye? Na megkapta. Ne hasonlít ilyen trollokhoz, mint a Jenőben, az már mit az A Hajdú B. Na inkább. Az öreg hát. Faragó Ricsi. A faragú. Hova te? Hova? Nagyon jó. Megvan még? Hosszú Megvan. átadás, Jó. ezt be lehet érni. Így van. Be kéne adni. Szamosi. Szöglet. Ott a helyzet. Szöglet. Egy jó szöglet. Szöglet fél volt? Hát, tegnap sem az volt. Hány szögletet rúgott az ellenfél, vagy 6-ot, úgyhogy megúsztuk egy góllal. Tényleg ezt úgy beszéltünk is jobban. Látod, hogy pánikoltál? Mondtam, hogy Hát, jobban nem lesz. megúsztuk, nem fújt annyira a szél. Ja, de nem használták ki rendesen. Szerencsére. Hát csak okultam a múlt hetiből, kibaszott egy gól szögletből. Viszont egyébként, ha jól emlékszem, a második vagy a harmadik szögletből egyenlített. Ja, a miénkből lehet? Nem volt sok. Hosszú Ja, hát szöglet, szokás kifeli. szerint nem volt sok, igen. Nem engedi ki a labdát. Megy vissza között. Áj, pedig még Nagyon-nagyon kéne, gyenge. a félidőben még szépíteni kellene, hogy legyen a második félidőben is remény. Laci kifutotta magát tegnap. Én mindig mondom azt, hogy ezt ne erőltesse, de csak erőlteti, látod. Oh. Na azért. Fújjunk valamit, öreg. Kommentátorként nem szabad izélni. Ja, tényleg, ez függetlennek kell lenni. Hát én nem szabad. Azért mondják mindig ezekre, hogy fradisták azok a buzik. Némelyik kommentátor, nem is a Hajdú B pont talán. Annyira fradista mindig. Hát ez például ott van a Szaniszló Csabi, ő ekte Róma szurkoló, Na. és állandóan Róma meccseket közvetít, és senki nem szól rá egy szót sem. Ennyi, na fasza. Az jó is. Jó, jön az be, és a kapus is érkezett. Így, csak nem láttuk, hogy ott a kapus amúgy már gól lenne. Ezt levadásszuk, és egyből megy is vissza? Nem. Hallod, Gabi, de még semmi. lehet, hogy te is beférnél. De a lelátóra gondoltam. Hosszú. Jó, kezdő nem bújj. Ugye a 25 perc. És megvesz a gyerek. Na igen. Jó. Na Fera. Ez igen, Van der Sar! Dibusz lénes magam, hogy sem fogja. És mekkora kidobás, Geci, ilyet én nem szoktam meccsen. Az sok. Vagy kevés. Azóta, hogy el se indultam úgy az ember, tehát így Inkább kevés volt. nem volt rossz a meglátás, az volt a labda, csak a meglátás jó volt, de Későn indult. Nem állt össze. igen, a Danone gyárban dolgozó Kevin De Bruyne. Ah, Szépen jár a labda, járatja az ellenfél sajnos. kiteszi a szélre. Vissza neki. Bazd meg! Ez- Az Ez úgy a lees- lespori? Az úgy lespori? Ez az volt, így van. Hosszú. Ez így az volt, Az öreg. volt, de hülye! Ne, Be kell verni sajnos az ilyet, ez les volt, öreg.
De nem az, meg miért nem adok passzol vissza, kiből látszik. Bele vagy kettőt, amíg ez egy hülye megfutotta. Abba, hát az onnan már nincs, hogy hol viccet tovább, nem kis pálya, baszki. Nem ilyen fifás gólt, biztos sokat fifázik, én is Ja, meg ja, én ja. passzoltam volna. Basszak meg. Jön, de te elrugod. Ne előttem volna oda. Az, azért mondom. Milyen, hogy megcsíp egy szúnyogban is. Ez viszont jó, ez jó. Baszol, hogy talál ide egy szúnyogban? Nem is az Rosszabb megoldás van azt ott sajnos. Visszapassz, bal, nem ballábas, ez jobb lábas játékos lesz. Jó. Megúsztuk. Sajnos, vagy nem, sajnos megint bejött, amit mondtam, hogy nem ballábos játékos, már át tudta lövésre. Gyalázatos volt. De sajnos a PC-ek ezen is fényben van. ahhoz lehet írni, hogy Bazsikával ellentétben nem csak támaszkodni tud. Ja, Ja, hát ő még busszal se lépett föl. Azt kinek, egy fekete déli bárnak passzolt éppen most, de sikerült megmenteni ezt a paszt. Adj be az meg, te víz. Még erre nem mondsz, hogy még elázunk vissza. Igen, ez így azért kezdve annyira nem. Ez már sok. Igen. Feri? Sok lesz. Elkén volt a keze, így is van. Így is van. Az az időjárás jelentős. Meddig nem fogja kijelenteni. Tisztől nézte, tudod? Ja, ja, bazd meg, kurva életbe tényleg. Dehogy is. Néztem csak, hát azt hát 6-7-kor esik, csá. Igen, de akkor sőt is. Ja, Nálam azt írta, hogy 10-ig 11. na bazd meg, ez egyre jobb. Te mit nézek, köpönyeget, mert én nem. Hát én is. Akkor ki nem frissítette le, várjál a tegnapi napot? Azt akartam mondani, hogy te még lehet, hogy múlt héten néztél rá akkor. Ja, ja. A cache-tárolókat üríteni kell a böngészőben néha, tudod, és akkor betölti az új oldalt. A kukikat. A kukikat. Mari! Várjuk már rá! Hát őzik el lábát, Az lealázta. meg! Nagyon jó visszalabda. Kicsit megálltak a feketék, ahogy látom. Az Erzsébet is Versen Iványok van, csapata. ez nincs lesen. Ó, szép. Bravo! Ez az Józsi! Kapuig! Ó, sokallom. Sokaltam a cseleket. Így volt. Híved rá, öreg, alacsony a kapus. Mi ráhíved? Meg nem kapus. De árul, de De neki. hát ők ezt nem tudják. Így van. Jó. Dini kihúzza. Dini, ahogy kell, Dini a látod? sűrűjéből kihúzza, és már indul is a kontra. Tegyük be elé. Jó, nem jobbra visszafelé. kellett volna tenni a Sajnos a Smelónak. vízös cipőről rossz irányba. Smelónak Pörgött kellett le a volna labda. tenni, baszki. Hallod, lehet, hogy ha megkapják a kommentálásomat, egyből egy 100 000 felirat húzol felugrik a Ez igen, majd akkor posztolt te is. Abban az időben. Ebből akartam megélni mindig is, tudod, YouTube videókból. Amúgy jó lenne én is a gaminggel, csak nem vagyok Nessai-jal. Ja, hát ez a baj. Pedig sok fasz megél a keci videókból, az meg. Ennyi gamelsz, és akkor mondod Rizsát, az milliós követők, az jön lóvó. Hát figyelj, pont most néztem meg a VR-nek a dokumentumfilmjét, van abban azért munka. Tehát. Hát persze, hogy van, hát nem arról van szó, hogy nem dolgoznak, de jó keres, bászki, jobban keres, mint te óradíjat, szerintem nem tudom, ott dolgozod, de biztos jobban keres. Hát nálam az nem hiszem. Ja, akkor olyan, akkor szerintem találj melóhelyet nekem is. Figyelj, hogy Hofi mondta, pénzé mindent, szopoknyaló gombot varrok, figyelj. Amit akarsz. Add már be. Szép. Feri, fogod! Úgy Nagyon van. szép. Igaz. Kapus magabiztosan húzza le. Ennyi. Kapusz. Kis kapuszi. Aj, nagy hiba, bazd meg!
gyenge dobás, odaér a csatár, és elszedett. Pont az egyik gyenge pontnak tették ki a labdát. De aki egy jó passzal mutatkozott, úgyhogy Megazudtolta az elvárásokat. egy kicsit lelassult a rohanó játék. Ez az, hát. Passzolás kezd kialakulni. Sajnos a PC megszerezte a biztos vezetést 0-2, és kicsit visszábbáltak, és tartják a magabiztos előnyt. És ha náluk a labda, akkor viszont gyorsan megindulnak. Bravo, bazd meg, megszólítással gratulált a társának. Ez a bravúros egy helyzet? Oh, Nem. egy szögletre jó. 32. perc le kéne fújni, ez nem a veterán, hello? Faszom. Szöglet, fél gól tartja Na, volna. ezt akkor már egyenlítettek volna. Ez már negyedik szögletük, nem? Hogy csak 3? Faszom szöglet. Majd visszanézzük. Mindjárt megnézem betem. Az csúny lenne ilyenekre is lehetne fogadni, Geci. Ugye ezzel is fölteszek a fordítani. Azt is bukod. De ha jó. Az biztos. Jó. Menjen vissza, hol vagy? De megijedtek nagy Ájjaj. De most lehet, hogy játékba kell hozni. Mert egy kontra volt kialakulóban, De megúszták. de Józsi megint jól keresztül. Na, tisztán kapja meg, és... Oh. Józsi. Józsi. Jó kezdetet edd már át. Itt jön a jobban a gyerek. Hát, rövid. De ne oda vissza neki. És ott lövés. Nincs. Megúszták ezt. De a kontrákban mindig van veszély. Igen. Smelót futtasd meg, úgy van, Smelót futtasd meg. Ott a kapus, ott a kapus. Nem tudom, hogy különben Ha? Nem lehet, hogy elhoztad őt? de lehet, hogy rajtam jöttek utolsók az érvezőből. Ezek az ilyen ekvádori színűek. De én ott van. Oh! Mellé! Csak hátulról rezdült a háló. Meló van. Jó, hogy nem ügyelek, igen, egyébként nem ügyelek. Kiteszem a telefonomat a padra, Ja, mert épp ügyeletben vagyok. igen. Jó, hát 45 percet kibírtam. Igen, hogy mi a mentő? Fél időben megnézem. Nem, de a reptér az mondó 24 sajnos. De milyen UB-s vagy? Nem, rendőr. A rendőr faszomba informatikus. Na azért mondom. Csak hogy a gépbe hal, akkor ugye azt megkérdük. Legyen meg! Nagyon szép, bravo! Oh! Vedd át! Kanári! Vedd át! El lehet volna csak mellé levenni. volna fejelni, Feri. Mellel is le lehetett volna ezt venni. De írtam, akartam mondani, hogy tudták ezt a izét, a argentin lövékapus volt. Higuita. De az nem, az a Scorpio. Skorpió rúgás, hogy Ferrától lássunk egyet. A Geci, azt adtam volna. Nyomjuk meg a végét, urak! Kell a gól! Kell a szépítés a vége előtt! Fordítás! Nézem, 45 perces félidő. Nem. De. 35. 0-4. 35. percben járunk. Csak 34 perc. De 20-30-kor kezdték. Hát nem pontosan. Na, hát és? Itt van, hogy mélyren baszott, 34 perc telt el. Nem, az Ancsú most jön a hétvégén. Semmi baj. Megyenek itt, megyenek ilyen ezért ilyen szolgáltatban. Itt pontosan meg lesz, hogy mennyi idő baszott, hát mutatja a videó meglepő módon. Kérek, mi a faszom volt az iskolában, amikor úgy Az. Abba, akkor az kell neked. Ádi vesz Csak nem neked. tudod, hogy milyen. Ádi vesz neked, csak tolod a kis fokhagymos seggelit. Attól nekem majd valamit, azt hiszem még egyszer úgy alszik este otthon, mint a múltkor, amikor hazamentem. Mit nézel, búvár gyerek? Hát igen. Tényleg úgy nézel ki, mint egy zacskózott fasz, amin ott hagyták a szőrt. De nem fázik. Na, ellátozott fos, helyes. Igen, ez nem baj. Legjobb, kicsit szarráztunk most Kicsit mindegy. a nap is, hogy megszálljuk.
Hát tegnap este, hogy kinéztél, és Vízbe az egy cipő, nem? ez fogalm. És én simán elhittem, hogy benyomja neked, hogy kinéztél tegnap. Szerintem lehet, hogy ki most éreztem volna. Jó. Mi? Meg volt egy fősakar. Azért mondom. Ööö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 ö15 Kettőtől vannak, hogy fura bazd. Valami belőle jönnek? Ha! Tudom miért bal, ott a sárgára jönnek. Sárga. Ez az. Van Bravo, még idő. Dénes, újabb klasszis pasztad. Xavi szeremkörbe tündököl. Ezek befele adja, geci. Oda akartam Én mindig le? azt mondom, a szándék a lényeg, úgyhogy erre egy pontot megadom. Így megmondta, és oda akarta, arlottad. TV-ben olyan könnyűnek tűnik megszólítással, nyugtattatással. Tedd már be neki. Hoppá, és most jönnek ma vissza. Na figyeld, figyeld. Nézd, Lacit, látod Sajnos. ezt? Látod ezt? Laci ma élete meccsét játsza és villantja meg klasszisát. Ugye? Na, Több scout felfigyelt rá ezek után a megmozdulások után. Mondtál egy jó széthúzós fingot? Akkor jó hallottam. ez igen, legyen meg, gyerünk! Vedd be! Ennek gólnak kéne lenni. Nagyon nagy passz be. Ott van! Mi van, kicsi? A legjobbkor szépít az Erzsébet! Kirúgta gólt. Szerintem Smeló. Az Erzsébet. Smeló volt, nem? Honnan tudjam? Szerintem, ja, az a smeló. Smeló rúgta be. Így van, gyerekek, a félidő vége előtt így kell, ez az! Én már tudom, bazd meg. Játszott ő. Van még 2 perc, egyenlítsünk ki! Hallottatok volna most, ha van? Melyiket óta? Ezt engedd el. Ezt engedd el. De mit? Az Nem? egészet. Az ember a múltkori utána küldje már. Jó lenne, mint ez. A Máté meg az élet, az két külön fogalom. De enged szívet rögtem azon, hogy segbe basztaláltak. Ja, várj, tényleg te nem voltál. Utána eljöttek következő héten a meccsre. Úgyhogy írt reggel 9-kor, hogy itt van, hát nem mondom, ebből az jön, hogy Vett fel, mi? de ugye neki ugye elvették ugye a Josiát akkor. De ez egy igazi Igen. gép. Én tudtam, hogy ez lesz, bazd meg. Érezted. De bazdmeg, de hülye, de mekkora utánszúnyog, hülye vagy? Kisebb madár. Na mindegy, a lényeg az, hogy rögtön mondom, hogy ő kéne, hogy vegyelek a meccset. Mert hogy ugye előtte este, meg ugye hívogatott engem az a nyomorult, hogy a Kovács Balázsra beszéljen meg, hogy ő hogy és miképpen fog játszani a hétvégén. Mert egy nyomorult azt nem képes magának elintézni. De most ez mit kellett ezen a Kovács Balázsra Azt, megbeszélni? hogy nem fizetett díjat már, hogy 3 hónapja, az, hogy mennyit fizessen, hogy játszok. Hát de akkor tudod ott valami pénzt, vagy elutalt valamit. Utalt 8000-et, 16 helyett 8-at elutalt, de azt mondta a Balázs, hogy egy hónapot kigélt, akkor játszik. Ja, igen. Na, ez meg is történt, el is utalta, én ugye... Ez a bográcsozás után volt. Igen. Vagy közben vagy. Ajjajjaj! Vagy valami ilyesmi. Na mindegy, ugye másnap reggel ugye ért, hogy itt van, az miért? El kéne hozni a meccsre. Igen, meg be kéne menni az abuba. Azért, hogy ő éppen dolgozik. Jó, mentem neki az abuba. Végezd el. Jó, nem, tök mindegy, kifizette. Lementem érte, úgyhogy mondom, érted, megyek, jövök. Erre útközben ugye még menj be az ovival, jó? Még szereltünk egy másfél órát. Jó, esik oda. Ez igen. 39-40-nél véget ér a 40 perces félidő. Vagy mi? Ide leesítek a kocsiba, nézem, a csonttartothatom. Van eredményhirdetés ránk. Azt mondtuk, hogy Ezek, hogy azok. Ez zársz.